Üdvözlöm a kedves nézőket a Civil Multimédia újabb sorozatában, amely a Kárpát-medence egységéről fog szólni. Ebben a műsorban gyakorlatilag a szlovák és a magyar legkiválóbbjaival fogunk beszélgetni közös múltunkról és a közös jelenünkről, jövőnkről. Vážení diváci, vítam vás na televízii Civil Multimédia, kde sme začali nový seriál na tému národy žijúce v Karpatskej kotline a budeme hovoriť s významnými hostiami z Maďarska a zo Slovenska na tému Karpatská kotlina, jednota, naša spoločná minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Bemutatnám a vendégeinket balról jobbra. Ivan Pramok, Laubert Vladimír, Weiss Rudolf, Medvecki Zoltán és Juhász Zsolt. A beszélgetés úgy fog zajlani, hogy a szlovák nézők is értsék, hogy fordítani fogjuk a beszélgetés magyarról szlovákra, szlovákról magyarra. Toto všetko teraz povieme po slovensky, takže vítajte, milí diváci, v Civil Multimédia v televízii, ktorého som riaditeľom na Slovensku. Dnešnou témou bude spoločná história Slovákov a Maďarov, korene našej kultúry, jazyka a budeme hovoriť aj na tému, že čo máme všetko až do dnešného dňa spoločného a ako si vieme predstaviť našu prítomnosť a budúcnosť, naše spolužitie a spoluprácu. Z toho dôvodu som dnes pozval našich cenných hostí. Zľava doprava sa každý sám predstaví, takže ešte raz ich mená nebudem hovoriť a odovzdávam teraz slovo Ivanovi. Ďakujem. Volám sa Ivan Pramuk. Táto téma, o ktorej dnes tu budeme diskutovať, je veľmi vážnou a závažnou témou, najmä v dnešnej pohnutej dobe, pretože sami vieme, čo sa odohráva a aký je stav spoločnosti. Tehát, hogy a mai téma az nagyon fontos lesz mindannyiunk számára, hisz nagyon komoly időket élünk jelenleg. Vzhľadom na to, že obývame spoločný priestor v Karpatskej kotline, arra tekintettel, hogy közösen élünk ebben a geológiai egységben, a Kárpát-medencében, malo by byť samozrejmosťou, že by sme mali žiť v mieri, v pohode a v bratstve. Ebből logikus és természetes dolog, hogy testvérségben és megértésben, békében éljünk egymással. Aj keď história hovorí, že spolu sme obývali tento priestor, niekedy pred 100 rokmi v spoločnom štáte. Még ha pár száz évvel ezelőtt, ugye történelmileg egy országban éltünk, Kárpát-medencében. Samozrejme to neznamená, že keď sme sa rozišli, že púta nezostali. Ebből ugye nem, tehát azáltal, hogy az ország szétesett, nem azt jelenti, hogy a kötelékek is elszakadtak. To sa ťa chcem spýtať, že ako si sa dostal, nie že ako sa dostal, ale čo sú to pravo-árijské alebo slovansko-árijské vedy, prečo vznikli, aký majú odkaz a čo nám odkazuje, ako máme potom z toho žiť a vlastne na túto istú tému potom sa spýtam aj ostatných, takže len v krátkosti. Tehát, hogy röviden pár mondatban azt kérdezem meg tőle, hogy mi is az a ária, szlovák vagy szláv ária, és hogy ezek a tanítások, tudás mit üzen nekünk, és mi az, amit ebből meg kéne tudnunk. Keď dnes povieme slovo veda, väčšina ľudí si predstaví indické vedy. Amikor azt a szót kimondjuk, hogy véda, akkor az általában indiai védákra gondolnak az emberek. Hoci samotné slovo veda, vedieť, vo všetkých slovanských jazykoch predstavuje poznanie, múdrosť, vedenie. Gyakorlatilag a véda, tehát a veda az minden szlovák nyelvben a tudást jelenti. O indických vedách veľmi krátko, najstaršia indická veda je Rig Veda. A legidősebb indiai véda az a Rig Veda, ktoré je napísané, že múdrosť, ktorú dostali Indovia, im priniesli bieli mudrci spoza Himalají. És amelyben le van írva, hogy a védikus tudást a fehér ember hozta számukra Indiából, és Himalája mögül, bocsánat.
v súlade podľa všetkých starých textov biela rasa má jeden jediný spoločný pôvod. A fehér nemzet aznak tehát a fehér népnek egyetlen közös eredete van. Je to rasa, ktorá prvá osiedlila Zem. Ez az a faj, amely elsőként belakta be a Földet. Ale dnes si musíme uvedomiť najmä to, že na začiatku 20. storočia bolo 20% obyvateľstva bielých. Érdemes arra felfigyelnünk, hogy a Földön még a 20. század elején a populáció 20%-a fehér volt. Dneska je na Zemi 2,6% bielých ľudí. Ma már csak 2,6% a fehér faj a populációnak. Takže máme čo všetci robiť, aby sme sa spojili naspäť. Tehát mindenképpen szükséges újra találkozzunk. E tekintetben megkérdezném most Medvecki Zoltánt. Ugye alapvetően elég problematikus ma olyat mondani, hogy fehér faj, azonnal meg kineveznek fajgyűlölőnek, meg rasszistáknak, tehát hogy ezt hogy lehet kivédeni. Pitam sa Zoltána Medveckeho, že je problematické dnes hovoriť o rase, lebo už sme označovaní za rasistov, fašistov a neviem čo všetko, čiže táto téma z tohto pohľadu môže byť aj nebezpečná. Szerencsére nekem bírósági végzésem van arról, hogy nem vagyok fasiszta. Innentől kezdve könnyedén mesélhetek érdekes dolgokat. Že mám to šťastie, že mám o tom súdny rozhodnutie, že nie som fašistom, takže ja na túto tému môžem otvorene hovoriť. A védákat én egy előző tudati civilizáció bölcsességének tartom. Ja považujem védy za múdrosti predchádzajúcej globálnej civilizácie. A tudati civilizáció abban különbözik a jelenlegi technikaitól, hogy ott a szellem az elsődleges. Vedomostná alebo civilizácia sa rozlišuje od tej dnešnej technologickej, že tam je duchovnosť na prvom mieste. A jelenleg annyira hangsúlyozott fehér és más népek keveredése mindenféleképpen egy gén erózióhoz vezet, amely csökkenti az emberi fajnak a túlélési esélyeit. Miešanie rás prakticky genetická erózia, ktorá znižuje šancu človeka na prežitie. Ez feltétlenül nem kívánatos folyamat, ezért is kell összefogni a világ valamennyi népének, hogy ez ne következzen be. A práve preto sa musíme vyspojiť so všetkými národmi sveta, aby bielými. Nie všetkými, lebo aj oni nech zachovajú svoju vlastnú rasu, aby sme sa nemiešali ako rasy. Ez nem csak a fehér embernek a génjeinek a tönkretevését jelenti, hanem a színesbőrű emberekét is. Prakticky tento útok nie je len proti bielým, ale de facto je útok aj proti ostatným rasám. Ez az egész nem más, mint az új világrend, egy új kísérletezése, hogy az embertől egy más embertípust állítson elő. A vlastne toto celé je len cieľom agendy New World Order, nového svetého poriadku k tomu, aby vytvorili takú sivú masu kozmopolitickú. Takže je to vlastne jeden ich projekt, miešanie týchto ráz. Ugye a magyar nyelvvel foglalkozom már nagyon régóta, és az első felfedezésem az volt a magyar nyelvvel kapcsolatban, hogy a magyar nyelvben van egy rendszer. Je to zaujímavé, táto téma, ako nakoľko sa zaoberám už viac ako 10 rokov s maďarským jazykom, tak som poukázal na to, že v tom maďarskom jazyku je určitý systém. Arról írok a könyveimben, hogy a magyar nyelvben lévő rendszer az nagyon erősen hat a tudatalattira. Ugye a modern orvostudomány már észrevette ezt a dolgot, hogy kétféle tudat létezik, van a tudatos tudat és a tudatalatti. Že zistil, že samotný jazyk má silný vplyv na podvedomie. Találkoztam, szembe jöttek velem emberek olyan dolgokkal, hogy például tudok-e arról, hogy a Rudolf Steiner írt egy könyvet arról, hogy a német nyelv hogyan hat a tudatalattira. A potom prišli za mnou ľudia, že či viem o tom, že Rudolf Steiner napísal knihu o tom, akým spôsobom vplýva napríklad nemecký jazyk na podvedomie Nemcov. Aztán egy másik barátomtól kaptam egy könyvet, ami viszont arról szól, hogy az angol nyelv hogyan hat a tudatalattira. Potom zase ďalší priateľ zase priniesol inú knihu od iného autora, kde sa opisuje, že anglický jazyk ako vplýva na podvedomie Angličanov.
Most innentől kezdve, én most egy új könyvön dolgozom, aminek az a cím, hogy az igazság az emberről. A preto práve teraz pracujem na novej knihe, ktorý má názov Pravda o človeku. Nagyon úgy tűnik, hogy az ember nevű lény, ahogy már az előbb is mondta ezt, egy kísérlet. A vyzerá to tak, že všeobecne ako projekt, ako človek, vyzerá to tak, že je to pokus, ako celý ako taký projekt. Kinek a kísérletek, koho pokus? Hát azoknak a kísérlet, akik létrehozták az embert. Takže vlastne človek bol podľa neho vytvorený geneticky. Tehát ami tényszerű ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, hogy nincs olyan nyelv, ami a makogásból alakult volna ki. Neexistuje taký jazyk, ktorý pochádza z makogáš, že z citosloviec, že vznikali jazyky, hovorí ako teraz oficiálna veda, ale ani jeden jazyk nevznikol ako z mektania alebo opíca, že náhodným spôsobom. Ugye ez a materialista tudománynak az állítása. Že to je ako vedecké poznanie materializmu. Igen, tehát minden nyelvben van rendszer. Každý jazyk má svoj systém. És hogyha ezt a rendszert mi elkezdjük vizsgálni, akkor teljesen nyilvánvalóan válik, hogy nem alakulhatott ki a makogásból véletlenül. Že keď budeme tento systém skúmať, prídeme na to, že tento jazyk sa nemohol vyvinúť žiadnym spôsobom náhodou z nejakého mektania opíc. Mivel ott van benne ez a rendszer, teljesen nyilvánvaló, hogy valakik létrehozták. Že je v tom systém, čiže je to zjavné, že to niekto naplánoval. Azoknak, akik létrehozták a nyelveket, mint rendszereket, ezeknek az embereknek céljuk volt. Že títo, čo to ako vymysleli ten systém, to bol ich cieľ. Že tí, čo tento ako jazyky vymysleli a ten systém jazykov, mali s tým zámer. Implementácia rozdiela panuje. A mai tudomány az azért nem érti ezeket a dolgokat, tehát oda sem egyszerűen nem lehet velük beszélni se erről. Že dnešnými zástupcami oficiálnej vedy sa na túto tému ani diskutovať nechcú na túto tému. Mert el se tudnak képzelni egy ilyen szintű tudatosságot. Ani si nechcú a nevedia predstaviť takú úroveň zámernosti. Ami ilyen bonyolult rendszereket, mint amilyenek a nyelvek létrehozzanak. Že vôbec, že niekto je schopný vytvoriť tak komplexný a komplikovaný systém, ako je napríklad jeden jazyk. Ugye a mai tudomány úgy nevezi Istent, hogy véletlen és szerencse. Že dnešná veda hovorí o Bohu, že je to náhoda a šťastie. Ugye, tehát azokra a dolgokra, amit nem tudnak megmagyarázni, ugye régen azt mondták, hogy Isten, tehát hogy az Isten szólja a villámot. Že tie veci, čo nevedeli ako vysvetliť, tak na to všetko povedali, že to je Boh. Aztán amikor ők megmagyarázták azt, hogy a villám egy természeti jelenség, akkor ugye különnek gondolták magukat a vallásoknál, viszont amit nem tudnak megmagyarázni, azt ők nem Istennek nevezik, hanem véletlennek és szerencsének. Čiže toto, čo nevedia, nakoniec ako vyšlo najavo, že z čoho je blesk, alebo ako, čiže viera toto opravila, ale zase stále ešte existujú veci, ktoré nevedia ako vysvetliť a tomu hovoria, že to je Boh alebo šťastie, alebo náhoda. Nehovoria, že to, že tým kvôli tomu, že oni objavili v týchto prírodných javoch logiku a vlastne tie princípy prírody, tak oni si myslia, že tým pádom už objavili všetko a preto sa vysmievajú vlastne tým ľuďom, ktorí veria Bohu, lebo všetko ostatné, čo nejde vysvetliť, to je náhoda a šťastie. A mai emberiség viszont szerintem eljuthat most már arra a tudatossági szintre, tehát olyan tudatossági szintű emberek jelentek meg, akik észreveszik ezeket a rendszereket, és nem lehet őket innentől kezdve a tudatlanságban tartani abban, hogy ez véletlen és szerencse. Je stále viac ľudí, ktorí pod určitými udalosťami alebo skúmaním jazyka alebo hocičoho iného objavujú systémy, z ktorých pramení, že nie sú náhodné, že sú inteligentne vytvorené. A tým pádom už veda, vlastne už je veda oficiálne neudržateľná. Neudržateľná. Môžem k tomu niečo dodať? Ja len budem pokračovať to, čo povedal pán kolega.
ohľadom tej lingvistiky, lebo dnes určitá časť vedcov v dnešnej dobe, posledné 2 roky, sa vážne zaoberá tým, že DNA tak, ako je v podstate jeden biopočítač. Je to proste szoftver. Hogy most már egy pár éve ezelőtt elkezdtek tudósok azzal a témával foglalkozni, hogy gyakorlatilag a DNS molekula, csak azt povedal? Biopočítač. Tehát, hogy egy bioszámítógép a DNS ktorý funguje na princípe svetelných kvant. Amely gyakorlatilag a fénykvantumok princíp alapján működik. Posledné výskumy v DNA, ktoré sú proste ako svojím spôsobom publikované, hovoria, že DNA sama o sebe má dve časti. To znamená, to znamená 10% DNA pozostáva z genov, to znamená z toho, čomu my hovoríme hmotné telo, a 90%, a to som si ja prosím nevymyslel, a 90% je tzv. Svetelná časť DNA. A to, čomu sa hovorí svetelná časť DNA, ktorá pracuje na inej frekvencii, ako pracuje tá prvá časť DNA, genová, v podstate má zakodovaný tento univerzálny jazyk. Tehát ugye a DNS molekuláknak csak a 10%-a felel, és ezt nem ő állítja, hanem most már a tudomány állítja, tehát alkotja a testet, fizikai testet, és ugye 90%-a, čo je tých 90%? Svetelná. Hogy fény jellegű. Ktorej je zakodovaná univerzálna lingvistická časť reči. Amelyben gyakorlatilag bele van kódolva az univerzális nyelv, lingvisztika. Inými slovami povedané, aj v Biblii je napísané, že došlo k pometeniu, v Babylone, všetci sa rozprchli a začali hovoriť inými jazykmi. Hát ugye a Bibliában úgy van írva, hogy a babilóniai dovtedy rozprávali jedným jazykom. Akkor szórták szét az embereket és a nyelvüket, hogy addig egy nyelven beszéltek. Takže to, čo máme a s čím sa narodíme a ako hovoríme, je vlastne to, o čom sa tu vlastne všetci bavíme a o čom hovoril aj Vlado Laubert. Tehát, hogy gyakorlatilag az, amivel mi megszületünk, és azok a ako si to povedal? Ešte raz? No proste, že toto máme zakodované, to znamená, niekto doslova vytvoril tento systém reči, nie tak, že my mekotáme po opiciach, hej, to nie je pravda, hej, a že teda toto, ako sa dorozumievame, to, ako hovoríme, to, ako rozprávame, proste je naprogramovaná vec. Tehát, hogy már maga nyelvünk is belénk van programozva a DNS molekulában. To je jedna vec k tomu. Ja by som sa vrátil spätne k dnešnej dobe, lebo o čom to celé je. Hej? V podstate ide o to, že dnešná globalizácia, tak ako prebieha, ja hovorím ekonomická globalizácia, ale aj politická globalizácia. Tehát a mai gazdaság és politikai globalizáció v podstate je jedným perfektným nástrojom na to, ez egy tökéletes eszköz arra, aby bol, ja tomu hovorím, vytvorený univerzálny človek, hogy megalkossanak egy úgynevezett univerzális pomiešaním rás, a fajok összekeverésével. Pomiešaním rás, to si povedal, hej, tak, aby boli tí ľudia schopní vykonávať manuálne práce, hogy az emberek csupán a manuális munka elvégzésére legyenek alkalmasak. Ale neboli schopní odporovať danej skutočnosti. De ne legyenek képesek ellenállni egy adott helyzeteknek. Poviem ešte ďalšiu vec. Samozrejme, každý z vás asi zrejme počul o Barnettovi a Barnettovej hypotéze, hej? To znamená vytvoriť snedého človeka z IQ 90. Tehát, hogy van ilyen Barnett terve, ami gyakorlatilag nem összeesküvés, hanem tény, hogy egy 90-es IQ-jú barna vagy kevert bőrű színű faj létrehozását tervezik. Keď sa nemýlim, pán Barnett bol poradcom ministra obrany pána Roosevelta v Spojených štátoch amerických. Tehát amerikai kormányban is volt. A ještě vypýta mě slovo Zoltán na túto tému. Chce reagovať? Zoltán by reagoval. Dobre, ja len ešte dopoviem, to znamená, nič sa nedieje náhodne, všetko je cielené. Tehát semmi sem történik véletlenül, mindennek
van alkotója, és minden céltudatos, célirányosan van. Lebo totiž taká je skutočnosť, že každá konšpiračná teória sa po roku stáva pravdou. Ugye, mert tapasztalhatjuk, hogy minden összeesküvés elméletről egy éven belül kiderül, hogy valóság. Zoltán. Igen, hát itt célszerű az új világrendnek az erkölcsiségéről is néhány szót ejteni. Že určite by sme mali hovoriť aj o morálke nového svätého poriadku alebo ich zástupcov. Bizonyos beszűkült látókörű személyek a szabadság jogoknak az érvényesülését látják az alábbiakban. Že vlastne ľudia, ktorí majú úzkoprofilový pohľad na svet, vidia v tomto novom svetovom poriadku výkvet slobody. Fehérek és színes bőrek keveredjenek egymással. Aby sa miešali bieli a tmaví alebo iné rasy. Különböző nemek operáltassák át magukat másik neműeknek. Že z jedného pohľavia nech sa dajú preoperovať na iné pohlavie. Ezen kívül ugye az is megtörténjen, hogy homoszexuálisok fogadjanak be gyermekeket. Napríklad, že homoszexuáli by mohli vychovávať, adoptovať deti. Ez nem más, mint egy tudatos kísérletezés az emberi fajjal. To je nič iné ako vedomé pokusy s ľuďmi. Amely nem irányul másra, mint a jelenlegi emberi faj megszüntetésére. Čo vlastne nemá žiadny iný zmysel ako likvidáciu človeka ako takého. Ja by som trošku reagoval na kolegov, teda nadviazal skôr. Dneska veľmi často sa používa výraz konšpiračná teória. Most elég gyakran használják ugye ezt a kifejezést, hogy összeesküvés elmélet. Cél je zdegradovať informáciu, ktorá sa podáva. A célja azoknak az információknak a degradálása, amelyeket közvetít. Dovolil som si povedať vtip, ktorý som počul v Rusku. Egy Oroszországban hallott viccet szeretnék most elmondani. Na lúke sa pasú dve kravy. A két tehén legel a legelőn. Jedna hovorí druhej: počúvaj, ja som počula, že preto sa o nás starajú, aby nás potom zarezali a zjedli. Képzeld, azt hallottam, hogy csak azért gondoskodnak rólunk ennyire, hogy aztán levágjanak és megegyenek. A druhá odpovie: ja neverím na konšpiračné teórie. És a másik azt mondja, én nem hiszek az összeesküvés elméletekben. Potom by som tiež doplnil nejakú informáciu k tomu DNA. Budem používať DNK, lebo dna je po slovensky choroba. Hogy a szlovákban a DNK kifejezést fogja használni, mert az állatbetegséget jelent. Alebo ACT v skutočnosti kyselina. Chcel by som podporiť, existuje v Petrohrade tzv. Inštitút kvantovej genetiky. Tehát Petrográdban van egy olyan intézmény, amely a genetika, kvantumgenetikával foglalkozik. Ktorého prezident Pavel Garjajev, kinek az elnöke Garjajev Pavol svojho času urobil špeciálny vedecký projekt výskum. Čo spravil? Špeciálny vedecký výskum. Egy különleges kutatást végzett, ktorý spočíval v tom, že dal dokopy skupinu kvantových genetikov a lingvistov. Tehát összerakott egy tudományos csoportot a nyelvészekből és a génkutatókból. Nebudem rozobrať detaily, ale výsledok je ten, že to, čo hovoríme, priamo mení DNK. Tehát gyakorlatilag, hogy az a nyelv, amit használunk, tehát amit kiejtünk a szánkon, gyakorlatilag meg tudja változtatni a DNS molekulákat. Čiže principiálne to, čo hovoríme, priamo vyvoláva psychoprogramy z podvedomia. Gyakorlatilag a beszélt nyelvünk tudattalattiban programozza a DNS molekulát. Čiže ja by som vám tak povedal, akékoľvek slovo je nejaká frekvencia. To ako keď chcem telefonovať, musím trafiť presné číslo, inak volám inde. Tehát gyakorlatilag minden egyes szó, betű az egy frekvenciát képvisel, ugyanúgy, hogyha valakit fel akarok hívni telefonon, akkor pontosan azokat a betűket le kell lenyomnom, amellyel a célomat elérem. Čiže z nášho pohľadu rozlišujeme medzi civilizáciou a kultúrou. Tehát én ezért megkülönböztetem a civilizációt és a kultúrát. Civilizácia je systém, v ktorom jeden človek vytvára energiu a druhý mu ju bere. A civilizáció egy olyan rendszer, ahol az egyik ember megteremti az energiát, a másik pedig elveszi tőle. A kultúra to je kult svetla, ra. A kultúra az pedig a fény kultúrája, tehát a fény. Ra után. Doplním len jednu vec ohľadom tohto Boha. Hej. Mnohí ľudia si nevedia pod tým pojmom predstaviť
obsah tohoto slova. Tehát, hogy az Istennel kapcsolatban nagyon sok ember nem tudja ezt a kifejezést tartalommal megtölteni. A keď to môžem parafrazovať pánom Einsteinom, tak to poviem tak. Tehát, hogy Einsteinnel kapcsolatban tudja megközelíteni ezt a témát. Bolo to niekedy v 30. rokoch minulého storočia. Múlt század 30-as éveiben. Keď na Princetonskej univerzite vystupoval Heisenberg, to bol fyzik, ktorý objavil kvantovú mechaniku. Tehát Heisenberg fizikus egy egyetemen tartott előadást. A pán Einstein bol prítomný pri tej prednáške. És Einstein ugye része volt ennek az előadásnak. A samozrejme, že tá kvantová mechanika je nevypočítateľná. Viete, ako sa správajú častice. A kvantummechanika ugye nem kiszámítható, tehát hogy azok a részecskék miképpen fognak mozogni. A keď skončil prednášku, és amikor befejezte az előadását, tak sa pán Einstein prihlásil. Einstein jelentkezett. A vyriekol jednu vetu, ktorá je skutočne unikátna. És kimondott egy mondatot, amely különleges. Že vy mi tu chcete všetci tvrdiť, že Boh hrá v kocky? Hogy most itt maguk mindannyian azt szeretnék nekem mondani, hogy az Isten kockát játszik? On predsa nemôže hrať v kocky. Tehát Isten semmiképp nem játszik kockát. Samozrejme, keď si lepšie rozoberiete túto vetu, tak asi pochopíte všetci. Tehát, hogyha mélyebben elemezzük ezt a mondatot, akkor a tartalmát mindannyian megértjük. A keď sa ho novinári potom pýtali, že pán Einstein, a vy veríte v Boha? És akkor a újságírók megkérdezték tőle, hogy Einstein úr, és ön hisz Istenben? On kľudne povedal, že áno. Ön nyugodtan azt mondta, hogy igen. Samozrejme, že boli zarazení, a keď bolo ticho, természetesen meg voltak döbbenve, és amikor csend volt, tak Einstein povedal, ale vy ste sa ma nepýtali, že v akéhože to Boha verím ja. Csak hogy önök azt nem kérdezték meg tőlem, hogy én milyen Istenben hiszek. Samozrejme ďalej nebudem hovoriť, lebo už by som išiel do detailov, takže len tým chcem poukázať na to, že keď takýto vedec s takouto kapacitou, o ktorom sa tvrdí, že bol géniom. Tehát, hogyha egy ilyen zseni és ilyen kapacitással bíró ember ilyet állít, takto to vysloví, és hogy így kimeri mondani, tak asi by sme sa mali nad tým zamyslieť. Akkor ezen érdemes lenne elgondolkodnunk. Einstein tudománya, amit megvalósított, neveltetésére, származására, iskolázottságára vezethető vissza. Že to, čo dosiahol Einstein a výsledky, ktoré preukázal, sú odôvoditeľné od jeho výchovy, minulosť, rodinné pozadie. Ma már sokkal globálisabb szemléletmódra van szükség. Dnes už potrebujeme o mnoho globálnejší pohľad na svet. Ez azt jelenti, hogy az Einsteini elméletek azok most már túlhaladottak. To znamená, že v dnešnom svete Einsteinové teórie sú prekonané. Na most ez kellene, hogy a jövő kutatását mint alapként megadja. A toto by malo nám dať základ na skúmanie do budúca. Hogyha történetesen egy magyar vagy szlovák talált volna föl olyas valami horderő dolgot, mint Einstein, az egész világ ma nem tudna róla. Napríklad, že keby nejaký Slovák alebo Maďar vymyslel teóriu relativity, tak do dnešného dňa by o tom zrejme svet nemohol vedieť. Celkovo sme sa stretli preto, aby sme si mohli vymieňať informácie a navzájom sa obohacovať. Alapvetően ugye azért találkoztunk, hogy információkat szerzünk egymástól, és ezzel mindannyian gazdagodjunk. Tu by som chcel počiarknúť túto skutočnosť z vedeckého pohľadu. Tehát védikus szempontból szeretném ezt alátámasztani. My rozoznávame dva druhy informácií. Két típusú információt különböztetünk meg. Zjednoduším to, je to informácia prvého druhu a informácia druhého druhu. Elsőrendű és másodrendű információ.
Prvá informácia je poznanie, teda je to nejaká teória, ktorá je nám poskytnutá a znikaďal sa ju dozvieme. Az első az, amit megtudunk, de az csak elmélet. Táto teória nič nemení. Môžeme rozprávať veľa pohľadov, ale všetko ostáva, jak je. Tehát erről bármennyit ugye beszélhetünk, de minden marad úgy, ahogy van. Ak túto informáciu použijeme tak, že vytvoríme z nej osobnú skúsenosť, hogyha ezt az információt viszont úgy használjuk, hogy személyes tapasztalattá alakítjuk, vzniká informácia druhého druhu, ktorá je už založená na osobnej skúsenosti životnej. Az már egy másodrangú, tehát rendű információ lesz, amely már a tapasztalatból fog származni. A tá bioenergetická matrica, ktorú voláme duša, tehát az a bioenergetikus mátrix, amelyet léleknek nevezünk, my ju postupne počas životov zaplňame jej poličky práve tou informáciou druhého druhu. Gyakorlatilag ezeknek a polcait a másodrangú rendű információkkal töltjük ki. Čiže je správne mať poznanie, ale musí byť overené tehát v praxi. Tehát érdemes tudással bírni, tehát érdemes tudást megtanulni, felhalmozni, de ezeket a gyakorlatba is le kell tudnunk vezetni. No a preto je pre nás všetkých dôležité spoznávať minulosť a najmä vlastnú a spoločnú minulosť. Ezért nagyon fontos, hogy ismerjük mind a saját, mind a közös történelmünket. Lebo kto nepozná minulosť, je odsúdený na jej opakovanie. Mert aki nem ismeri a történelmét, az arra van ítélve, hogy megismételje azt. A műsoridőnk végéhez közeledvén minden résztvevőt, barátunkat arra fogok megkérni, pár mondatban foglalja össze a Kárpát-medencével kapcsolatban a gondolatait. W závěre dnešnej diskusie poprosím každého účastníka tejto debaty, aby pár vetmi povedal svoj názor o Karpátskej kotline. Teraz dám slovo Zsoltovi. A magyar nyelvben és a szlovák nyelvben tudom, hogy van egy közös pont. Van egy kifejezés, amit ők is használnak, és mi is. És Viem, že aj v maďarskom, aj v slovenskom jazyku je jeden spoločný bod. És hogyha ezt mind a ketten átérezzük ezt a nyelvi fordulatot, amiről most beszélek, akkor szerintem az közelebb visz majd minket ahhoz, hogy az egymás megértéséhez, és ahhoz, hogy tényleg békében és szeretetben tudjunk egymás mellett élni. A že keď pochopíme vlastne tie prepojenia, ktoré sú v našich kultúrach a jazyku, tak nás núti zamyslieť a dostaneme sa k tej myšlienke, aby sme žili spolu v mieri a v láske. Hogyha jól tudom, akkor ti is használjátok azt, hogy všetko jedno. Že Slováci tiež používajú výraz, že všetko jedno. Všetko jedno. Ez magyarul mindegy. V magyarčine je to mindegy. Ez a magyar nyelvben lévő rendszernek az alapja végül is. To je vlastne základ celého maďarského jazyka, je základ systému. Mindegy, je všetko jedno. Ugyanis ugye a magyarok ezt arra használják, hogyha nem baj, ha békét akarnak kötni valakivel, hogyha közös nevezőre akarnak jutni, akkor ez egy ilyen kult szó, azt mondják, hogy hát mindegy. A keď povieme, že nechceme sa na ničom hádať, alebo už tak všetko jedno, povieme si. És azért a magyar nyelvben lévő rendszernek az alapja, mert hogyha nem mindegy, akkor a magyar nyelvben a másik oldalon ott van, hogy akkor kétségbe esnek és félnek. Že v tom momente už sa objavuje, keď není všetko jedno, tak už je tam kétség, to je ako zúfalosť alebo obava, ale to je kettő, je dva, že sú dva, že to už dvojzmyselné, že už nie je jednotné. És ha valaki kétségbe esik, akkor az fél. A fél, to znamená, že fél je, že sa bojí, ale to znamená aj polovicu. Že už keď niekto má strach, tak už je len polovičný, čiže fungujú len polovičné čakry, len spodné čakry, keď je v strachu človek. És nagyon fontos, hogy ne essünk kétségbe. A je to veľmi dôležité, aby sme sa nedostali do rozpaku, čiže do dvojitosti. Ne féljünk, hanem egységben éljünk. Nebojme sa, nebuďme poloviční a žijeme v jednote. És meg tudjuk élni ezt az egységet együtt. A my to vieme spolu žiť v tej jednote. És azért nagyon fontos, hogy át is érezzük azt, hogy hát mindegy. Preto je dôležité, aby sme aj precítili, že všetko jedno. Hiszen mindannyian ugyanannak az egynek, az egy teremtőnek vagyunk a gyermekei.
Lebo prakticky všetci sme deťmi toho jedného istého stvoriteľa. Köszönöm. Nech sa páči. Zoltán? Nekem az a véleményem, hogy mindenféleképpen mind a két nemzetnek, a szlováknak is és a magyarnak is túl kell lépnie a jobb és baloldaliság megosztó szerepkörén. Ja som toho názoru, že ako aj Slováci a Maďari sa musia jednoducho zbaviť politického rozdelenia typu pravica, lavica napríklad. És egy hamis igényeket életre hívó reklámhadjárattal sokkolt technikai civilizáció helyett egy természetközeli társadalmat kell, hogy építsünk. A paralelne musíme budovať i na jednej, na druhej strane, namiesto dnešnej konzumnej spoločnosti, organickú spoločnosť. A közös fenyegetésekkel szemben közösen lépjünk fel. Proti spoločným výstrahám sa musíme postaviť spoločne. Ilyen akár a migráció kérdése is. Napríklad taká je otázka aj migrácie. Azt sem tartom elképzelhetetlennek, hogy egy közös Kárpát-medencei haderő jöjjön létre. Aj to si viem predstaviť, aby sme vytvorili spoločné vojsko Karpatské kotliny. Naív ember az, aki azt gondolja, hogy a NATO megvéd bennünket. Naivný človek je ten, čo si myslí, že nás NATO ochráni. S tým možno len súhlasiť. Ezzel csak egyet tudok érteni. Podívan, ty. Ja... Dobre, poviem niečo k tomu, čím som začal. Viete, nedávna minulosť, však si to dobre pamätáte všetci. Vždy niekto vyťahoval maďarskú kartu u nás, u vás vyťahovali slovenskú kartu, no proste skrátka humbuk. Ugye emlékszünk mindannyian arra, hogy Szlovákiában mindig a magyar kártyát hozták elő, esetleg nem tudja, de lehet, hogy Magyarországon meg a szlovákoztak, szlovák ellenes hangulatot teremtettek. A vyvolávalo to všelijaké odstredivé síly. És ez gyakorlatilag ilyen különböző negatív energiákat hozott létre. A pozrite sa, čo sa stalo pred 3 rokmi ohľadom migrácie. Dnes to počujete? A 3 éve, mióta elindult ez a migrációs kérdés, hallunk ilyen megosztó kampányt? Veci šli bokom a všetci, ktorí sme tu, v tejto karpatskej kotline, ja si dovolím tvrdiť, sme povinni chrániť svoju identitu, svoje územie a územie svojich otcov a dedov. Dobre? És ezért mindannyiunknak kötelessége az identitásunkat, a földjeinket és megőrizni. És az Lebo keď to neurobíme, mert ha ezt nem tesszük meg, tak si s nami budúcnosť ale poriadne zle zahra. Akkor a jövő nagyon csúnyán elbánik velünk. Ďakujem. Köszönöm. Z etického pohľadu je všetko živé, to znamená živá je aj zem. Védikus szemszögből minden élő, tehát a föld is élő szervezet. Čiže Karpatská kotlina je entita, ktorá patrí na živú zem a je taktiež živá. Tehát a Kárpát-medence is egy entitás, amely a földnek a része és ide való. Keď sa na to pozriem z pohľadu vedickej logiky, vytvára sa mi princíp triglavu, to znamená 3 zložky. Ilyenkor a 3 összetevő jut az eszembe Kárpát-medencével kapcsolatban. To znamená živá entita Karpatská kotlina a 2 národy, ktoré v nej žijú. A Kárpát-medence mint élő szervezet és 2 nemzet, mely él benne. Vždy, keď nám niekto ponúka len 2 možnosti, vedická múdrosť hovorí, správna je tá tretia. Mindig, amikor valaki 2 lehetőséget nyújt számunkra, mindig keressük meg a harmadikat is. Hoci sa niekedy zdá, že palica má len 2 konce. Úgy tűnik, hogy a botnak csak 2 oldala van, vagy 2 vége. V strede je bod, kde sa dá nájsť rovnováha. De középen van egy pont, amellyel ki lehet egyensúlyozni. Čiže zem sa bude rozvíjať vtedy, keď sa budú rozvíjať národy, ktoré žijú na nej a budú vytvárať jednu jednotu. És a Föld anya csak akkor fog fejlődni, hogyha a benne élő nemzetek is fejlődni fognak, és egységet fognak alkotni. To je naša úloha, si myslím. És ez a mi feladatunk. Ďakujeme, köszönjük. Ja by som to tak ako, že by ja som dostal ako záverečné slovo, si nemyslím, že by to tak malo byť, ale skúsme si zobrať z toho všetkého, z tej histórie, že tá história to je preto, že žijeme veľmi ťažkú dobu a musíme sa
Tehát ugye a történelemből merítve, ugye fontos, hogy merítsünk a történelemből, hisz nagyon nehéz időket élünk. Že musíme sa zjednotiť kvôli tomu, aby sme prežili jak slovenský, tak maďarský národ. Egyszerűen mindenképpen egységbe kell tömörödnünk a túlélésünk érdekében, akár a szlovák, akár a magyar nemzetnek. Hogy tudjon szlovák nemzet is, ako túlélni ezt a bonyoló életet, és a magyarok is tudjanak. Azért kell egyesülnünk valahogy. Így gondolom. Köszönöm. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým, nagyon köszönöm mindenkinek, aki ma itt eljött. Hálás vagyok, som vám vďačný. A som vďačný aj našim divákom, ktorí toto pozerajú a nás podporia v tom, o čom sme hovorili. Kedves nézők, köszönöm szépen a figyelmüket. Remélem, hogy a műsor és a beszélgetés tetszett önöknek, és a további részekben is együtt részt vesznek velünk. Köszönöm szépen. Vážení diváci, ďakujem vám za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vám náš rozhovor páčil a budete sledovať ďalšie časti našich rozhovorov. Ďakujem.